Hello, sziasztok! Akkor ebben a videóban a MesterMC letöltését fogom megmutatni. Be kell írni először is, hogy MesterMC a Google-be. Így kell leírni, MesterMC 1-be. Az különben az lenne Mester Minecraft, ahogy Pankix is mondja, Mester Minecraft. Szóval, felmegyünk akkor a MesterMC weboldalára. Hogyha nem így akarjátok, akkor beírjátok ide fölülre, hogy www.mestermc.hu, de ha nem így akarjátok, akkor beírjátok csak simán, hogy MesterMC. És úgy is kijön. Regisztráció. Itt be kell regisztrálni, hogyha igen, akartok játszani. Na, beregisztráltok. Itt ami meg van csillagozva piros kis csillaggal, azokat muszáj megcsinálni, amik nincsenek, azok nem annyira fontosak. Szóval, akkor, és aztán itt, hogyha kész vagytok, akkor ide rányomtok a regisztrációra, és már be is vagytok regisztrálva. Hogyha le akarjátok tölteni, akkor itt van a letöltés. Itt van az ingyenes verziója, itt torrenttel, de ez itt simán, MesterMC letöltése. Rákattintotok, és már itt is töltődik be. Itt már be is fog mindjárt töltődni, és kész. Szóval, futtatás. Nem baj, bezárom, aztán majd megnyitom újra. Ez megjelenik. Tovább. Elfogadom. Ez itt be fog töltődni. Úgyhogy majd nekem le is kell törölnöm, mert hát nem kell kétszer a MesterMC. Mert ugyebár, hogyha kirakjátok az asztalra, így fog kinézni. Nekem alul így néz ki, valószínűleg azt hiszem. Na, ismét, ez nem kell. Kihagyás. Befejezés. És már itt is van. De ugyebár ez nekem nem kell, ezért ki fogom törölni. Törlés. Igen. És akkor ki is törölte. Nem tudom, mi jelent itt meg. Jó, és le is törölte. Jó. Szóval akkor mutatom is a Java letöltését. Nem tudom, ha meg is nyitja, nekem pedig nem kéne. Szóval, Google. Ahogy viccelni szoktunk az osztályba, Google-le. Hát így szoktuk mondani, Google-le, de ez nem lényeges. Szóval akkor betöltődik a Google. Beírjátok, hogy Java letöltése. Vagy simán, hogy Java. Úgy, ahogy mondjátok, Java. Hogyha le van töltve, akkor így fog kinézni itt, ami itt van alul. Egy ilyen kávés csészé, ami gőzölög. Úgyhogy nem túl. Megmutatom itt képbe, nagyba. Így fog kinézni. Egy ilyen kávés csésze, ami gőzölög. Ez a jele a Javának. De menjünk vissza, mert nem ezt akarjuk. Szóval, akkor java.com. Be fog ez itt még ma töltődni. Jó, be is jött. Itt van ingyenes Java letöltése. Lefordítom nektek, ha nem tudnátok angolul. The free Java download. Le is töltitek. Nem tudom itt miatt. More info. Nem is értem, hogy miért nem töltődik le. Itt van download.
Na jó, szóval, hát ennek itt le kéne töltődnie. Ja, le is töltődik, csak akkor nem tudom, itt miért írja ki. Jó, akkor ez itt le is töltődik. Majd ezt is megint ki kell törölnöm, de nem baj. Megcsinálom, értetek? Szóval, megnyitás. De azért nem voltam ennyire profi ebbe, mert hát nagyon régen töltöttem már ugye bár le a javát. Szóval, akkor mindjárt jövök, egy kis szünetelés, és mindjárt jövök. Na, itt is lennék. Jó, és akkor igen, is van. Ez itt mindjárt betöltődik, mindjárt előről, de jó lesz ez itt nekem. Elég érdekesen töltődik, de mindegy, elég gyorsan is. Húha, hát ez nagyon gyorsan töltődik. Már csak fél perc. Már annyi se. Úgyhogy mindjárt betöltődik, és mutatom, hogy kell tovább csinálni. Hogy nem lesz túl nehéz. Jó. Na, ezt itt ki is törlöm. Nem tudom, hova fog töltődni, az asztalra, vagy valahol máshova. De valószínűleg nem az asztalra, mert akkor én ott kint hagytam volna. Szóval akkor menjünk ide dokumentumok, aztán majd azon belül ott a letöltéseknél. Nézzük csak meg. Letöltések. Itt van kétszer le van töltve nekem a java, akkor ezt le is fogom törölni itt. Törlés. Igen. Na, ennyi volt a java letöltése, meg a mesteremcének is a letöltése, elég egyszerű. Újra. Úgyhogy hát akkor, hogyha tetszett a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra. Ezt majd megcsinálom a videó végén. Hát, és készültem nektek egy kis külön kis meglepetéssel. Itt van a Mester-MC. Fogok rajta játszani. Most egy picikét. Nem tudom miért nem. Aj basszus, ezt nem terveztem bele. Mindegy, ezt lerakom ide alulra. Utána majd a videó végén elintézem. Szóval hát én ezt szeretem a legjobban, ezt a szervert. Restoncraft, SkyPVP 8. Én ezen szoktam legtöbbet játszani. Meg persze egy Jurassic Park építőben. Úgyhogy hát, hogyha akartok találkozni velem, akkor főleg hétvégén vagyok fent, meg most a nyári szünetben leszek fent, majd többet, akár. Hát igen, csak én itt a templomban szoktam lenni legtöbbet. Ott az egyik szentes barátocskám, szentes 12, most nem nincsen túl jó szettem, mert az előbb öltek meg. Úgyhogy attól még jó, most már vértem. Hát igen, elég jó kis diaszettesek vannak itt. Meg rengeteg barátom is van, úgyhogy azért ők is szoktak adni nekem cuccot, meg én is szoktam nekik adni. Valamikor diaszettbe rohangálok itt, és védem be a többiekkel a templom, most szigetet, ahol most éppen vagyok. Hát úgyhogy nagyon próbálkozzatok ide bejönni, és akkor majd harcoljatok. Fú basszus. Az igen.
Az a kisgyerek, az igen. Ügyes. Szóval hát akkor nem fogok itt túl sokat játszani, mert már egy kicsit túl hosszú lett ez a videó, de majd legközelebb egy másik videóban majd fogok, és lehet, hogy fogok ilyen preziket csinálni, majd megtudjátok mi az a prezi, úgyhogy hát, ha még nem tudjátok, akkor már meg fogjátok tudni. Úgyhogy szarcuc. Hát, hogyha tetszett tényleg a videó, akkor iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot. Hát, én voltam Lambi Martin, sziasztok!